Ziezzenek! Elítélni széket. Én Anikót vittem le. Megállj, Kristóf, megállj. És akkor először Dominika lévén szó. Gyere! Bocsánat, ezt még berakom oda. Elképesztő, komolyan mondom. Elnézést. Semmit nem lehet itt időben elkezdeni. Tudom. Bezzeg az én időmben? Ott még minden más volt. Minden jobb volt. Várunk egy kicsit. Gyere, várunk. Megjegyzem. Futás, gyorsabban, kezdenénk. Oké. Tehát akkor, most, hogy így mindenki megérkezett, nagy nehezen, köszöntöm a kedves hallgatókat. Először is egy pontos dátumot valakitől. Egy pontos dátumot, na. 8.10. Nagyon szépen köszönöm. Tehát, mai témánk Báthori Erzsébet, nyírbáthori születészű magyar grófnő lesz. A főnemezi Báthori család leszármazottja 1560. augusztus 7-én látta meg a napvilágot. Gyermekkorát az ecedi várkastélyban töltötte, ki járt már Eceden maguk közül? Maga ott? Maga az egyetlen reményem. Egyetlen. Ebben a műveletlen társaságban. Pedig én mondom önöknek, nem lehet teljes értékű életet élni anélkül, hogy valaki Eceden ne járt volna még. 1575-ben feleségül ment Nádasdy Ferenchez. Ám 1604-ben férje meghalt, és Erzsébet özvegyi zorzra jutott. Ezután az ország egyik legnagyobb birtokoza lett. Hatalmas vagyonából támogatta a peregrinus diákokat. Kik voltak ők? Na, ezt senki nem tudja, és még röhögnek is. Tehát büszkék magukra, hogy ennyire tudatlanok. Utána nézni. Holnap kikérdezem. Báthori Gáborral, aki egy nagyon fontos személyiség a magyar történelemben, szoros kapcsolatot ápolt. Ki volt ő? Ez nem tudja senki? Erdély fejedelme. Gratulálok. Látom, maga azért régi vágázó még. Azért látszik. Már mondtam, látszik. Na akkor. Köszönöm szépen. Tehát ezzel a bizonyos Báthori Gáborral, akinek a többiek bizonyára majd utána néznek, szoros kapcsolatot ápolt. A grófnővel kapcsolatban azonban rengeteg kétes pletyka kapott szárnyra. Habár az ügy meg annyi kérdést és bizonytalanságot vett fel, az ellene felhozott vádak szerint Erzsébet több 100 fiatal életét oltotta ki Zaját örömére és megelégedésére. Most 8 vádat fogok felzorolni önöknek, amiket Erzsébet ellen hoztak fel. Első vád. Fiatal férfiak orrát, ajkát, kezét tűvel szurkálta. Második vád. Düzes vasszal zütögette a testüket. Harmadik vád. Egy asszonytomporából egy jókora darabot vágott ki, majd nyerzen megetette egy másik férfival. Negyedik vád. Áldozatai ujjára szavart, olajba mártott fonál darabkákat, majd meggyújtotta azokat. Ötödik vád. Téli éjszakákon kútvízzel lelocolta a fiatal áldozatait, majd a hideg udvarra zárta ki őket. Hatodik vád. Előfordult, hogy addig verte az áldozatait, amíg ki nem zerkent a vérük. Hetedik vád. Egy fiatal férfi testét véreszre verette, majd szalánnal dörzölgette át. És végül a 8. vád. Egy fiatal férfi lábujjait ollóval vagdozta le.
Viki öcsi, nincs olyan, hogy egyedül vagy a színpadon. Nincs olyan, hogy kis szerep. Olyan van, hogy kis színész. Keleten azt mondják, a nyugati színészek nyaktól lefele bénák. A színház! A színház! A színház! Az a hely, az a pont, az az állapot, ahol megérthetjük az ember anatómiáját. És hogyha megértettük, befolyásolhatjuk, gyógyíthatjuk az életünket. Ez a színház. A színház a Dionüszoszi újjáéledés elméletét követi. Nincs olyan, hogy valami a rendből születik, hogy valami flottul megy, hogy minden tökéletes, abból nem lehet színházat csinálni. Az a színház, amikor van egy kis kosz, valami kis kaka, amiből esetleg elindulhat egy történésszál. Ez a színház, öcsi. Jól jegyezd meg, látom a szemedbe, hogy ég a fény. Jó tanítványt választottam. Sziasztok! Sziasztok! Az első dolog, amit szeretnék nektek mutatni, az antré. Az antré az, amikor a színész megérkezik a színpadra egy karakterként. Az első antré, amit mutatni szeretnék, a koldus. Látjátok, feltartja a kezét, mutatja, hogy a koldus is csak Isten teremtménye, a másik kezében pedig a kalapját tartja, amiben pénzt kunyerál. Ez a koldus, látszik a kettő ellentét, a koldulás és Isten. Bár össze is lehetne kötni a kettőt. A második antrém, a király. Látszik a kettő közti különbség. Teljes mértékben a király Istennek ajánlja magát, itt a koldussal van egy kis összekapcsolódás, a másik kezével pedig kinyúl, mert kéri, hogy jöjjenek hozzá, mert el van veszve. A király egy olyan lélek, aki nem találja magát. Értitek, miről beszélek? A következő antré a harmadik, mert látom, azért felpesdült bennetek a vér ennek hallatára. A nő. A nő egyik kezével a férfit tálalja, és itt visszatérünk az Istenhez, mert ő is az Istentől kér kegyelmet. Ez a nő. Na, megtanultátok a szöveget? Akkor álljunk be a koreóhoz, nézzük meg az elejétől. Jó lesz, mindenki pozíció. Jaj, bocsika, áll helyére mindenki. Na, azért rendesen, már én vagyok középen, ez nagyon fontos, tudni kell, hogy kit kell imádni. Gyorsan. Jó, szép. Úgy kezdjük, hogy fordulunk. És számolok. 1, 2, há, fordul, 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 1, 2, há, fordul. Szuper! Eddig nagyon jól haladunk. Kitaláltam ide egy olyat, hogy következhetne egy olyan, hogy bam! Lök ki magad. Érezd, hogyha ott vagyok előtted, mint gondolj oda engem. Bam! Csak taszítsd ki a tested hátulról. Jó, megnézem kívülről is egy pillanatra. Csináljátok, folytassátok, ne hagyjátok abba. Jó lesz, gyertek ki előre. Gyere te is, picit ezen még lehetne mit csiszolni. Gyere. Picit kilök, bám, a csípő hátulról. Jó lesz, csak picit told meg jobban. Még azért lehetne ezen mit gyakorolni. Szia! Úristen, de jó, hogy eljöttél, Nagyon jó gyere. téged látni. Kérsz valamit tenni? Egy almát elfogadok esetleg. Ó, de jó, tessék. Pitu. És mi szélhozott? Visszahoztam a könyvedet, amit legutóbb, múlt héten elvittem, tudod, elolvastam. Nagyon tetszett a vége. Ó, de örülök neki.
Hogyha kell bármi könyv, akkor amúgy szól nyugodtan. Rendben. Aztán Mizu van belőle így ezen kívül. Képzeld el, végül nem jeleztek vissza álláshirdetésről, tudod, viszont kaptam egy lehetőséget. Az egyik zenekarnál mehetek vokálozni, képzeld. Micsoda? Igen, szeretnéd, hogy megmutassam? Ha, igen, kérlek. Tupi, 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 tupi. Typhoon Grandma! Typhoon Grandma! It's Typhoon Grandma! Give me your grandmother! Give me your vagina! I am eating your grandmother's vagina and I don't give a fuck! Tupi, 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 tupi. Hát ez kurva jó volt! Nagyon, igen, nagyon tehetséges vagy. Tehát Igen. én őszintén tetszett? Full őszintén, igen. Köszönöm, tudtam, hogy te ezt értékelni fogod. Igen. Illetve ezzel kapcsolatban lenne egy másik dolog. Arra gondoltam, hogy így, hogy nem jeleztek vissza az állásról, és szeretném ezeket az ambícióimat végbevinni, esetleg tudnál adni egy kis kölcsönt. Persze visszafizetném. Tudsz segíteni? Figyelj, tudod, hogy szeretlek. Tupi, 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 tupi. De nem tudok, és nem is akarok segíteni. Tupi, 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 tupi. Nagyon jó, nyomjátok ki, nyom ki! Bám! Bám! Picit erőteljesebben lök ki, ez így még nem lesz jó. Na figyeljetek, nem baj, semmi baj, azért engem kéne közben nézni, hogy tudjátok mi a feladat, majd még tanulsz, megtanítalak legközelebb, megnézzük majd közösen. Na, mindenki a helyre, nincs sok időnk, folytatjuk. Bám, bám! Sám, sám, sám! Azaz a vállat kitolott, sám, sám, sám. Szép, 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 szép. Még egyszer. Sám, sám, sám. Sám. Igen, igen, gyakorlatilag. Akivel, sőt nem is kettő, igazából tök mindegy kijön. Valaki kéne, akivel megnézhetjük a következő fozdulatot. Igen, gyere, gyere, gyere! Persze, hogy persze, hát hogyan ne gyere? Gomolyba járt, gomolyba járt, az ellenes gyilkön. Szép. Tupi, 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 tupi. Lassan elhúzom gatyát, szerszámot kezembe fogom. Elfelejted minden anyát, amint végül belém nyomod. Soma, soma, te rossz köcsög, áton elmész, meg hiányzik már a köcsög. Soma, soma, te róla fasz, átvertél, te kopasz, azt hittem itt maradsz. Tupi, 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 tupi. Te lefeküdtél vele? Lehet? Tupi, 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 tupi. Azt hittem itt maradsz. Boldog születésnapot, tőled ezt kapom. Tupi, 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 tupi. Engem szeret. Nem igaz, mert engem. Tupi, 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 tupi. Látod, elmész, mert hiányzik már a pöcsög. Soma, kis malac, azt hittem itt maradsz. Boldog születésnapot, tőled ezt kapom. Tupi, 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 tupi. Apa nem volt ott, mikor felnőttem. Nem volt ott a fontos eseményeknél, és nem is ismer. Nagyon hálás vagyok anyának, ahogy felnevelt, de szörnyű volt nézni, hogy mi mindenen ment keresztül ezért. Nagyon sok volt a költözés, és
És nem tudok egyszerűen már érzelmileg kapcsolódni senkihez. Régen tudtam beszélni az emberekkel. Akkor tudtam. De most már nem tudok. Akkor azt éreztették velem, sok vagyok. Túlságosan sok vagyok nekik. Amennyire csak lehetett, visszavonultam. Még szórakozni sem akartam. Hát, most már azt sem tudok. Egy védelmező falat emeltem, amely kizárta előlem a rosszat, de a jót és az önbizalmat is. Néha hallok hangokat a falakon túlról mostanság. Gyere, gyere játszani! De rettegek attól, hogy nem leszek megfelelő. Hogy jöttemre nem az örömet adják, hanem az undort és a lefigymálást vetik a szívemre. De ez csak rég olyan, mint csupán rabmadák képzelgések. Ki kell törnöm ebből a börtönből. Hiányzik már a fény. Sötét magány elveled! És gyomolj baját az ellen! És kilököd, minthogyha egy rossz érzés lenne, vagy valami taszító ellen, nem úgy lököd ki. Gyomolj baját az ellen! Jó, szép, szép. Ezt majd megnézzük még egyszer, de előtte tovább haladunk, és eljutunk odáig. Persze, de siess azért, gyere még vissza. Gyomolj baját az ellen! Jó, és fű ellen jó az ember baját, mint amikor a hopa tapasztalat. Mikor odaadod a barátodnak, barátnődnek a dzsongát. Nagyon szép, nagyon szép. Erre még szükség lesz továbbiak során. Fű ellen jó az ember baját. Gyere már, gyere rám, bám, bám. Ehhez kell egy vadnő és egy derék fiú. Gyere előre, megnézzük ezt közösen megint. Picit gyere le, és mutasd, hogy gyere már, gyere rám! De pedig bám, bám, gyere rám, bám, bám! Azaz, ó, igen! Gyere rám, bám, bám! Szia! Szia! Virág! Körben mutatom az irodát. Ott a konyha a kávégéppel, a mosdó, az asztal a papírokkal. Ennyi? Tedd magad hasznossá. Hozz neki egy kávét! Hozz neki valamit! Tudok segíteni? Nem. Basszus, nem baj, semmi baj. Még egyszer próbáld meg. Csak ki kell. Talmassak? Bakker. Nem baj, próbáld meg még egyszer. Jó lesz, ügyes vagy. Jó, kávét. Na, és, jó. A papírokat segítsek összerendezni? Semmiképp sem. Most a kávét. Egy kávét esetleg főzhetek? Rendben, feketén.
Fáj a fának, hogy a fejszebe vágja. Fáj a lánynak, hogy a legény gyalázza. Engem is gyaláz egy semmire való. A cipőmbe kapcának se volna jó. Fáj a fának, a fejszebe vágja. Fáj a lánynak, ha a legény gyalázza. Engem is gyaláz egy semmire való. A cipőmbe kapcának se volna jó. Ez az, bám, bám, gyere rám, bám, bám, mutasd neki, szép, szép. A vadságon az tökéletes, ezen még javítunk, picit több erotika legyen ebbe a bám-bámba, de majd még folytatjuk. Na, bám-bám, következő mozdulat pedig kilépünk, és jön föl, és húzod, mint a redőnyt kéne lehúzni, kilépsz. Húzod a redőnyt, nagyon szép, nagyon jó, nagyon jó. Gyere ki, ezt nézzük meg ketten. Jó lesz ez. Csak húzd a redőnyt, kilépsz, felemeled Na. Hova? Á, doktor úrhoz. Sajnálom, a doktor úr most rendel. Nem tudja fogadni. Hányra volt időpontja? Ja, hogy nem volt? Ja, mert önnek nem kell. Mert maga ismeri a doktor urat. A Bercit. Á, sajnálom, a Berci most rendel. Nem engedhetem be. Megnézem, hányra van időpont. Sajnálom! A doktor úr most nagyon elfoglal. Nem tudom beengedni. A doktor úr most csak engem fogad. Hogyan? Ja, hogy a tömése letört. Aha, mutassa csak egy picit, kérem. Aha, látom. Csúnya. Nagyon csúnya. Fáj mi? Nagyon fáj. Szegénykén. Egy picikét még fájni fog, mert csak márciusra van időpont. Mónika! Zsejke, Verus, Panka, Beatrix, Benji! Kinga, Imi, Verus, Anikó, Anita, Abel! És kilép, és emel, és húzza redőny le. Szép lesz. Most még gyakoroljuk ketten valamikor. De folytatjuk onnét, hogy megvagyunk, lehúztuk a redőnyt, és mutatjuk, hogy ki a király. Kicsit kilépünk, és nyilván én vagyok középen, engem kell mutatni. És mutatjátok. 3, 2, 1, és kell egy kis vidámság. Jó. Még egyszer. Kell egy kis vidámság. Gyere, ezt még megnézzük ketten. Persze, hogy te. Hát hogy a viharban, ne? Hát gyere. És mutasd, maga biztosan. Tudod, hogy én vagyok, le kell googolni jobban, és kell egy kis vidámság. Szia, kisfiam! Szia, anyu! Hogy vagy? Olyan rég láttalak. Én tök jól vagyok, anya, de... Képzeld, a kisugod Jászmika is nagyon jól van. Jó. Most megy első osztályba, annyi mindent kell neki venni. Rendben, Láttad, hogy anya. felmentek az árak? Emlékszel még a János bácsira? Annyira kedves. Szeretnék kérdezni valamit, anya. Na mondd. Gyertek! Ennyi!
Anya, az probléma-e, hogyha volt egy ekkora darab kaka? Kaka? Kavics a kakámba! Kitényél! Fiam, milyen volt a kakának az állaga? Az állaga ilyen tök szilárd volt, meg teljesen okés, de olyasmi volt, mint az. Hát az jó. Tényé! Persze, volt egy ilyen kis piros beütése neki, de nem tudom, ez baj-e, hogy... Jaj, hát dehogy baj. Piros volt? Aha, vörös. Az azt jelenti, hogy szerelmes vagy. Szerelmes vagyok, anyu. Mert a vörös az a szerelemnek a színe. De jó, anya, hogy ezt így megmondod nekem. Tényé! Amúgy meg ne aggódj, én is szoktam fosni. Ó, van anyám. Kell egy kis vidámság, mutatod. Szép. Jó lesz. Jó lesz, lányok és fiú. Ezt majd még gyakoroljuk menet közben, de eljutottunk idáig, és tökre örülök. Na, a mai próbát én leszeretném zárni. Igen, ennyi lett volna mára. Indulhatunk is a Bátori kastélyba előadni az előadásunkat. Menjünk! Igen! Tessék, nem hallom! Milyen a musical? Indulhatunk is! Az élet akár egy szarkukat, csak ráülsz, aztán ott maradtál a szar. Ha kiszárad, a szív megáll, a test elfárad, ne legyedd el magadtól, ne söpörj le a válladról, csak egy egyszerű légy vagyok, szart adok és szart kapok. A PC-d az én svéd asztalom, te kitolod, én meg lenyalom, ami nekem a bölcső, az neked a végtermék, se nem jó, se nem rossz, ne keresd az értelmét. Kedves közönség, tisztelt grófnő! Mi a Tiszabicskei Broadway stúdió vagyunk, és azért érkeztem,
Érkeztünk önökhöz, hogy előadjuk az általam írt, rendezett, komponált és nem mellesleg koreografált musicalemet. Az előadás arról fog szólni, hogy az ifjú Sám-Sám, avagy Bám-Bám lemond az életéről. De itt jövök én a képbe, és megmutatom neki, hogy az életnek van értelme. Meg lehet, és meg kell csinálni. Néha kegyetlen, de van. Fogadják sok szeretettel. Ezt nem kell érteni, Bám-Bám, ezt érteni kell, Sám-Sám. Gyomolybaját az ellen, fű ellen jó az ember. Fű ellen jó az ember baját. Gyere, gyere már, gyere rá, Bám-Bám. Az élet nem csak szívás, kell egy kis vidámság. Ezt nem kell érteni, Bám-Bám, ezt érteni kell, Sám-Sám. Gyomolybaját az ellen, fű ellen jó az ember. Fű ellen jó az ember. Fű ellen jó az ember baját. Gyere, gyere már, gyere rá, Bám-Bám. Az élet nem csak szívás, kell egy kis vidámság. Reggel új nap, új küzdelem. Az élet nehéz olykor, mint egy végtelen tűzvonal. A szívünk fáj, a lélek üres, néha úgy érezzük, hogy a bajok csak terjeszkednek és tűnnek. Szívás minden sarkon, minden fordulónál, de a szívünkben a vágyat felálljuk, és ne hagyjuk magunkat, Bám-Bám. Nehézségek csak próbatételek, az élet olykor rúg, de még mindig állsz a lábadon. Tudod, Sám-Sám, Sám-Sám. Emelj fel a fejed, és ne add fel soha. Az élet nehézségei csak arra tanítanak, hogy hogyan nőj fel a szívünk a győztes, ha a nehézségekkel szemben állt. Mert a belső erővel minden akadályt leküzdhetünk rá. Szívás minden sarkon, minden fordulónál, de a szívünkben a vágy. Felálljunk, És ne hagyjuk magunkat, Bám-Bám, mert a nehézségek csak próbatételek. Az élet olykor rúg, de még mindig állsz a lábamon. szívünk a győztes, ha A nehézségekkel szemben áll. mert a belső erővel, mert a belső erővel, Mert a belső erővel, mert a belső erővel minden akadályt leküzdhetünk beállva. gyere, gyere már, gyere már. Ezt érteni kell, Sám-Sám, Sám-Sám. Gyomolybaját az ellen, fű ellen jó az ember. Gyere, gyere már, gyere rá, Bám-Bám. Az élet nem csak
Most pedig tekintsük meg ezt a két képet. Az egyik a vérben fürdőző grófnő, a másik pedig a táncoló báli mulatozász. Ha alaposabban megfigyeljük ezt a két képet, rájöhetünk, hogy mindketten boldogok. Először is a grófnő. Tekintsünk rá. Vérben fürdőzik, élvezi az életét, megtalálta az életet célját és az örömét. Lehet, hogy közben meghalt egy-két ember, de tulajdonképpen ez kit érdekel. A másik társaság, ez szerintem teljesen egyértelmű. Életük egyik legjobb, legzebb éjszakáját élik át éppen, hiszen táncolnak, mulatoznak, önfeledtek. És tulajdonképpen mi is a lényeg? A lényeg az, hogy az éremnek két oldala van. De tudják mit? Leginkább lényeges dolog az, hogy az érem van. Halló! Hé! Ez nem az én színházam! Én nem erről beszéltem. Hé! Ez mi a fasz? Ezt érteni kell, sam. Ezt nem kell érteni, ezt érteni kell, Ezt nem kell érteni,